Koch Tamás január közepén vezette az első edzést a keretnek, azóta számtalan tréningen és felkészülési mérkőzésen pallírozódott a csapat. A téli átigazolási időszakban több változás is történt a klub házatáján. A bajnoki szünetben több érkezővel is megerősítették a keretet, a Ladis Dániel Hajósról igazolt ismét Bajára. Mit is mondhatnék, jó visszatérni, jó a társaság, gyakorlatilag amire vártam is végre egy jobb körülmények között tudok edzeni. Dani mellett további két új játékossal bővült a keret. Várnai Milán Kanadából tért haza, míg kapusposzton egy év kihagyás után Mucsi Zsoltra ismét számíthat a csapat. Az elmúlt hetek munkájáról a vezetőedző számolt be híradónknak. Játszottunk már 5-6 edzőmérkőzést, különböző eredményeink voltak, volt, mikor nyertünk, volt, mikor nagyon kikaptunk. Igazából majd az első fordulóban fog eldőlni, hogy mire is leszünk képesek. Egyenlőre elégedett vagyok a csapat hozzáállásával. Az alapozás elején kifejezetten jó volt az edzés látogatottság. Most többen betegek, illetve munkai elfoglaltság miatt nem tudtak részt venni az előző héten az edzéseken. Remélem, hogy ők meggyógyulnak a bajnokság kezdetéig, és a legjobb, legerősebb csapattal tudunk kiállni az első fordulóba Gédellak ellen, ami ugye rangadó lesz. A bajnokság elején az első 6 helyezés egyikének megszerzése volt Koch Tamásék kitűzött célja, amihez egyelőre szépen tartja magát a csapat. A BSK jelenleg a tabella élén áll, így joggal bízik abban a vezetőség, hogy érem közeli eredménnyel zárhatják a szezont.